Szép napot kívánok mindenkinek, akkor nézzük meg, hogy néz ki, amikor egy trauma válik orientációs ponttá az idegrendszerben, és a gyógy szerint az egész életedet e köré rendezi, tehát egy információ elcsúszásra épített működésből következel folyamatosan. Ez azt jelenti, hogy minden trauma, ami a rendszerben van, hatással van rád. Tehát ez nem csak arról szól, hogy beteg leszel, nem leszel beteg, fiziológiailag van egyébként reális túlterhelési lehetősége annak, hogy a többi ciklust is, tehát az emésztésre, hormonválaszra, a légzésre, a szívritmusra, mindenre, még az izomtónusra is hatással van. Egy beragadt idegrendszeri ciklus. Most azért tudni kell, hogy az orientációs pont azt jelenti, hogy információ elcsúszás, biztonságérzet, vesztés, vagy nagyon erős stresszhelyzet állt fent minden egyes traumapontnál. Tehát ezt nagyon-nagyon fontos megjegyezni, hogy ezek hatással vannak ránk. Hatással vannak arra, hogy hogyan kapcsolódunk emberekhez, milyen partnert választunk, hogyan működünk bizonyos szituációkban, aláfölé rendeltségi viszonyokban, hogyan működik a rendszerünk, határokat tud-e húzni, tehát az egész életünket meghatározza az orientációs pont. Amikor nullreferencia dominánssá válik a rendszer, az azt jelenti, hogy önmagától képessé válik arra, hogy ne a traumát vegye alap domináns pontnak, és ezáltal sokkal hamarabb megtalálja az origó pontot, ahol az elcsúszás megtörtént. Amíg ez nincs meg, addig ugye nyilvánvalóan olyan rendszer, mint én, akinek nullreferencia domináns működése van, tud segíteni azoknak, akiknél traumadomináns működés áll fent. Tehát az én hozzám érkező embereknél mindenkinél traumadomináns működés áll fent, valószínűleg soha életében vagy nagyon ritkán tapasztalta meg a rendszere azt, hogy nyugalmi állapot is létezik, és ez biztonságos, és nálam egyszerre megtalálja ezt a nyugalmi pontot, és segítek a rendszerének szó szerint megtalálni azt az orientációs pontot, amire eddig helytelenül szerveződött, és sajnos ez sokkal bonyolultabb elsőre, mint ahogy hangzik. Miért? Mert alapvetően mondok egy példát, amit én most kb. 20 perc alatt oldott meg a rendszerem, egy saját traumatikus lenyomatot. Jó? Tehát egy kb. 10 napja éreztem, hogy a bölcsességfogam megint megmozdult, és elindult egy nyakoldali merevség, fájdalom, majd kb. Egy olyan 3-4 nappal ezelőtt elindult a második rész is, és a másik is már a hátrésznél is be volt teljesen feszülve, valamint ugye ez az izomcsoport, ez teljesen felmegy a koponya részhez, tehát a látóideget és ugye nyilván a homloküreget is ugyanúgy nyomás alá helyezte, tehát feszülés állt fent. Ez azt jelentette, hogy bizonyos testhelyzeteknél például nem tudtam kinyitni a szememet, és nem is láttam. Következő. Ez csak egy triggerpont volt a testben, ami nálam elindított egy orientációs működést, felhozott egy adott embert az életemből, bevillantotta egy szituációban, ahol a látásom egyébként elment. Itt csatolt hozzá egy érzetet, ez volt egy alap hamis érzetmodul, ami azt jelentette, hogy gyakorlatilag ez még mindig csak egy trigger. A trigger az nem a valós okokozati összefüggés. Ez nagyon fontos. A trigger a hamis információra ráépült érzet. Megyünk tovább, jó? Maga az érzet a valós, de erre ráépít a rendszer egy másodlagos okokozati összefüggést, rosszabb esetben pedig egy narratívikus összefüggést, ami érzetekkel jár. Rendben? Tehát az alapprobléma mindig az, hogy általában minden technika elviszi az embert egy narratív működési rendszerig, tehát a narratíváig elviszi, tehát hogy az a mi ez, és honnan jöhet érzés, az még mindig nem az okság, hanem egy ráépült narratíva, és minden technika meg tud nyomni valójában egy narratív működési rendszerben egy olyan trigger gombot, ahol elindul egy reflex, de mivel nem kötődik hozzá valós okokozati összefüggés, ezért benn marad a rendszerben. Tehát nagyon sok technikánál hiába sír valaki, hiába jön elő a maga az a reflex, ha nincs okokozati összefüggés, nincs meg a null orientációs pont, a rendszer nem zárja le. Tehát hogy néz ki ez nálam?
Ezt feljött ez az inger, ehhez társult egy ember, az emberhez társult egy magányérzet, nem vagyok jó helyen, nem érzem magam jól, és teljes kiüresedés érzés. Ezt a rendszerem tegnap egy államállapotban elkezdte felvezetni, ami azt jelentette, hogy már olyan erős nyaki merevséggel feküdtem le aludni és fejfájással, hogy tudtam, hogy itt valamit a rendszer már próbál, hiszen terhelés is fennállt, nem csak egy fog megmozdulási probléma. Tehát alapvetően a terhelt rendszer itt már nagyon erős fiziológiai mintázatokat mutatott, fájdalmat mutatott, aminek egyébként nem volt reális működése, mert az izomtónus egyébként nem volt befeszülve, tehát egy idegrendszeri fájdalomérzetről volt szó. Tehát államállapotban következő történt, nekem el kellett játszanom, kaptam egy szerepet, ahol egy ilyen szarkasztikus szakítást kellett eljátszani egy párkapcsolatban, és erre nagyon illetrám ez a szerep. Ez azt jelentette, hogy az idegrendszer kinyitott egy szerepműködést, és automatikusan már amikor elindult ez a folyamat, átbillent a saját párkapcsolati házassági modulomra, ahol egyébként bejátszotta a rendszer, hogy a férjemnek mondjuk volt 4 hónapja beszélget valakivel, és ez alatt a beszélgetés alatt ő ráhangolódott, és nem velem foglalkozott. Jó? Tehát az alaptónus ez volt, majd jött be a gyerekem, hogy futunk a gyerekhez, hol van a gyereket megtaláltam egy ilyen szekrényben, és voltak ételek, amik rohadtak az ágyban. Ez egy nagyon komoly működés, hiszen itt arról van szó, hogy alapvetően, amikor a férjemmel a konfliktus megvolt, már nem tudtam beszélni, nem jöttek ki hangok a számon, egy kommunikációs lefolytásról volt szó, ahol egy érzet fennmaradt, hogy nem én vagyok a fontos, hogy lecseréltek engem, és ez a hasonló érzet. Jó, visszajöttem, tehát felébredtem, nyilvánvalóan nagyon erős nyaki fájdalommal, és ezzel az érzettel, majd az agyam elkezdte felsorakoztatni, honnan jöhetett ez az érzés. Folyamatosan feldobált, aki már volt nálam, ugye, gyakorlatilag konzultáción, az tudja, hogy történik, ugyanazt vezetem vissza, ugyanazt történik a ti idegrendszeretekben, mint ahogy az enyém most ezt megoldotta, úgyhogy most ez ismerős lesz azoknak, akik nálam futtattak már le ciklus. Tehát mi történik ilyenkor? Az történik, hogy alapvetően felsorakoztatta az összes információhalmazt, kereste azt az orientációs pontot a rendszer, ahol a nullpont megszületett, tehát az orientálódás és az elcsúszás megszületett. Ezt végigvezette kapcsolati rendszereken, az összes olyan kapcsolódásban, ahol nekem a fiú, vagy a srác, vagy bárki egy másik lányt, egy másik embert szeretett, egy másik embert választott helyettem, tehát egy elhagyatottság érzés volt folyamatosan, ami ezt így újra és újra ugye felidézte. Következő. A nullpontnál volt egy olyan rész, hogy láttam egy fényképet, amit én nézek, ami egy anyai és gyerek kapcsolódásban van. Majd felhozta az agyam, kb. 2,5 éves korban történt, akkor született meg az én öcsém, és valakinél voltunk, és ültem az ágyon, és ez nagyon éles képként megmaradt a tudatban, tehát ez egy nagyon erős orientációs pont, tehát vicces az, hogy az agyad tudja az orientációs pontot, de nem tudja, hogy mi az, amit hozzá köthetően kellene, hogy okságban megszülessen benned ahhoz, hogy le tudja zárni, ezért egy teljesen más narratívát és érzetet hoz létre. Hogy történt ez? Szembeült velem egy férfi, tehát valamelyik szomszédnál lehettem akkor, és telefonáltak, hogy megszületett az öcsém, és hozzám fordult a férfi, és annyit mondott, hogy innentől kezdve az életed minden meg fog változni. És akkor én ültem, és csak arra emlékszem, hogy elkezdtem gondolkodni, hogy ez most így nem jó, veszélyes, és nem értem. És ebben az esetben jött egy olyan szintézis, hogy én elkezdtem a testvéremre egyébként haragudni, de itt fiziológiai bántásról is volt szó, tehát meg akartam szüntetni őt, mert úgy éreztem, hogy ő az oka annak, hogy itt veszteségélmény történt, és abban a másodpercben, amikor kimondtam azt, hogy ő elvette anyut, tehát ő akkor automatikusan lefutott egy kb. 4 másodperces sírás, ez volt a reflex, és maga az idegrendszeri összekapcsolódás, hogy valójában ez volt az orientációs pont, amihez kapcsolódott az összes kapcsolódási
releváns működésem, párválasztási modulom, és minden, azok a férfiak, akik érzelmileg elérhetetlenek voltak, más volt az orientációs sportjuk lelkileg, érzelmileg, és másodlagosítottak általában engem. Tehát ezeknél a részeknél volt az, hogy tulajdonképpen a rendszer megértette, hogy itt nem lett kimondva, hogy én elvesztettem anyut. Ez volt az a mondat, aminél visszaállt a rendszer. Tehát értjük-e azt, hogy mennyire komplikált maga az, amit létrehoz az agyunk, és azért nem tudod egyedül megcsinálni, mert nem tudsz kilépni az érzetből. Ugye a vízmodellem, hogy csak azt érzed, hogy hideg valami, de nem tudod, hogy az víz, és nem tudod, mikor mentél be a vízbe. Tehát a rendszer mindig a nullpontot keresi, és sajnos, amíg nullreferenciává nem válik a rendszer, nullreferenciássá nem válik a rendszer, nem képes arra, hogy ilyen feldolgozást csináljon, tehát ilyen szinten rálásson, és másodlagosítja maga a traumapont érzetet, és ezáltal feldolgozza. Tehát ami nálam történik, a konzultációk alatt a te idegrendszered tőlem kap egy nullreferencia idegrendszeri nyugalmi állapotot, ami arra sarkalja szó szerint, hogy végre megnyugodjon, tehát kikapcsolja az amigdalában a vészjelzést, és ezáltal másodlagosítottan tudja megélni magát az egész traumapontot. Tehát egy külső orientációs pontként működöm, addig, amíg a traumádat fel nem dolgozod, és gyakorlatilag a rendszer meg nem tanulja, hogyan kell feldolgozni ezt. Mert amikor teljesen kipörgetjük az összes ciklust a rendszerből, automatikusan a traumadomináns rendszered nullreferenciás dominánssá válik. Tehát azért nem ez egyszerű dologról van szó, és azért nem tudod egyedül megtenni, mert az érzet van bent, a trigger van bent, és az arra épített narratívára próbálsz okozati összefüggést gyártani. A legtöbb technika sajnos így csúszik el, ezért egyébként általában egy ilyen ciklusnak a lezárása nem több 20 percnél, és nem több az egész reflex lefutása, kb. 20 másodperc, 4 másodperc és maximum 3 percig terjedő működésben. Az agyat csak akkor zárja le a ciklust, hogyha a valós okozati összefüggés és a reflex lefutott. Tehát az én munkámnak a lényege, hogy az egész életednek az origóját tegyük helyre, mert amíg a rendszered azzal van elfoglalva, hogy ezeket a pontokat folyamatosan újra és újra és újra és újra futtassa, hogy végre le tudja zárni, addig nem tudsz potenciálba kerülni, nem olyanok a kapcsolódási rendszereid, nem látod át az összes rendszeredet, ráadásul nálam a konzultációk alatt a nullreferencia szerint az összes jogrendszert megnézzük, az összes létező ciklust megnézzük, és ezen felül vizsgálom a szexuális modulokat, a testhez kapcsolódó modulokat, a kapcsolódási modulokat, mindent, ami az életedhez tartozik, hozzá fog tartozni az is, hogy az egész életminőséged változik, az idegrendszeri működésed változik, tehát ez nem csak egy hanyagolható tényező, és igen, hosszú távon sajnos fiziológiailag is beleszól a rendszerbe, és az idegrendszer bele tud szólni fiziológiailag a többi ciklusrendszerbe is, és ez tud terheléseket okozni, és fiziológiai problémákat hosszú távon. Tehát az én munkámnak a lényege, amit láttátok, nem ez egyszerűnek hangzik, de nem tudja a rendszered megcsinálni, ezért kell neki egy segítség, és a konzultációk alatt nem történik sem, és azért hatékony, azért gyors, mert pontosan látom a rendszer működését, pontosan látom át, hogy mi történik idegrendszer szempontjából, neurobiológiai szempontból az agyadban, mi történik a testedben, le tudod képezni ezáltal, hogy biztonságban vagy, mindent előre el tudok mondani, hogy mi fog történni, és ezáltal az egész rendszered úgy érzi, hogy van valami, ami tényleg megérti, és ez tényleg így van. Sajnos a pszichológiai, pszichiátriai módszereknél az alaptónus, hogy nincs nullreferenciás dinamika, tehát hosszú évek, mire kialakul a pacienssel az a fajta domináns működés, ahol te már nyugalmi állapotot tudsz neki úgy biztosítani, hogy bízik a rendszer benned, tehát már nem találgatsz, nem megfejtegeted, nem az van benned, hogy neked meg kell fejteni és be kell kategorizálni az ember, mert a másik embernek a rendszere ezt érzékeli, hanem automatikusan itt arról van szó, hogy egy nagyon erős nyugalmi állapotba kerül be az idegrendszer, ezért van az, hogy nálam, amikor már jelentkeznek, posztokat olvasnak, vagy akár a képemet nézik az emberek, elindulnak ciklusműködések, elindulnak reflexműködések, mert a rendszer már biztonságot érzékel. Tehát ez nagyon-nagyon
nagyon fontos, hogy aki ilyen munkát végez, annak no referenciával kell rendelkeznie, mert ettől hatékony. Pontos válaszok, tökéletesen látni kell a rendszer, tökéletesen látni kell fiziológiailag, mi történik az adott emberben, minden lépést előre kell látni, és pontosan tudni kell, másodpercek alatt hol van az orientációs pont. Amikor ez megtörténik, a rendszer teljes biztonságban érzi magát, tökéletesen futtat le, és okokozati összefüggéseket tud létrehozni. Nyilván függ az adott rendszernek az adott állapotától, hogy erre képes, mennyire képes. A no referencia könyvemben tökéletesen leképzem nektek ennek a rendszernek a működését, neurobiológiai lábjegyzetekkel, hogy azok, akik nem értik, hogy mi történik ilyenkor a testben, azok láthassák, hogy gyakorlatilag az én munkám valójában validálja azokat azokat a tanulmányokat, amiket neurobiológusok, rengeteg neurobiológus már megtett. Tehát nem fordítottan működik, nem ők validálják az én munkámat, az én működésem, az én rálátásom, az én magas látásom validálja azt, és maga a konzultációk alatt az eredmények validálják azt, hogy valóban ténylegesen jók azok a tanulmányok. De visszahatóan használom, hogy mindenki értse, mi történik a testben, jó? Tehát gyakorlatilag egy nagyon összefüggő dologról van szó, nem kell, hogy ezt az egészet megértsd, az sem baj, ha nem érted a rendszerednek a működésén, én tökéletesen átlátom, és a konzultációk alatt úgy vezetem a rendszeredet, hogy automatikusan segítek neki abban, hogy arra koncentráljon, ami ott van, leállítom a védekezési mechanizmusokat, lebontom a narratívákat, és megyünk afelé, hogy végre a rendszered megnyugodhasson, kikapcsolja végre a vészjelzést, és egy nyugodt, kiegyensúlyozott életet tudjál élni, ami már a potenciálokra megy rá. Szép napot nektek!